Patvaros. Körbeveszi Egérszegi, valamint Fehér Zsolt. Fehér viszont sokat várt, és itt az első helyzet a meccsen. Kuruc. 22. perc. Tarabay teljesen tisztán, és mellé fejelte. Tarabay. Nagyon mozgékony, és nem rossz. Tarabay. Kuruc védette nagyot. 30 perc telik el a mérkőzésből, amikor Savic megvárta, hogy Póti és Vaskó is megérkezzenek a 16-oson belőle, és akkor küldi középre a labdát. Kuruc visszatáncol, és kap belőle egy gólt! Szalami fejesével vezet a Kecskemét. Érdemes nézni Kurucot is, aki itt elindul, visszalép, és aztán egyszerűen csak megemelkedik ott Szalami, és pont úgy tud belecsúsztatni a labdába, hogy az átmenjen Kuruc keze fölött, és kikössön a kapuban. Nagyszerűen helyezte a fejesét. Forró a szép váltás után. Ott az újabb fejes. Megint Szalami. Pál valamivel közelebb jut a labda most már a kapuhoz. Pál belelövi az előtte álló Forróba. Nyárihoz került a labda. Nyári még messzebbről, de nem rossz! Hát ez volt vagy 36-37 méter, és először kellett Borszékinak védenie. Kecskés közelít, és lő, nem volt rossz, Borszéki. Most jön a forgatás Licingi felé, Fehér tudta elfejelni. Patvaros, azt mondják, lőjön, megteszi, megpattan a labda, és ott a gól! Egy hihetetlenül pehjes találat siófoki szempontból, Patvaros pedig 2-0-ra módosít. És bár a 16-os környékén pattan meg ez a labda, de így is úgy becsapta a kapust, sőt a 16-os környékén jó 19 méterre, hogy pont befért a rövid sarokba, és Kuruc erre már nem ért vissza. Hiába tett meg két lépést is, mielőtt elvetődött. Itt lehet látni Patvaros lövését, és nem is vagyok benne biztos, hogy ezt a gólt majd hivatalosan ő kapja, hiszen saját játékosáról pattant be. Forró közelít a kapuhoz, ott már nem bánthatják, aztán egy lövés, Kuruc csípi el másodszorra. Licingi a bal lábával azért nem nagyon mert lőni, Bertus viszont azzal fog, meg is van, Kuruc most nagyon magabiztosan. Nyári maradott ezúttal a szabadrúgásnál, és láttuk, hogy az ő tűzereje azért mindenképpen óvatosságra inteti a kecskemétieket. Igaz, ez most állított labda, rövidesen kiderül ebből mire képes. Megpattan veszélyesen Borszéki.